A Kanizsai Dorottya általános iskolában hagyomány már, hogy karácsony előtt összehívják az oktatási intézmény volt dolgozóit, megköszönve nekik a sok évtizedes áldozatos munkát, no és erősíteni bennük az érzést, hogy attól, mert nem kell naponta a katedrára állni, még nem felejtették el őket a kollégák. Ezt az érzést erősíti az is, hogy ilyenkor meghallgathatják Mészáros István igazgató éves beszámolóját is, na meg a terveket a következő évre. A nyugdíjas találkozó sok éve programja az iskolának. Ez mindig is szokás volt, hogy karácsony előtt a nyugdíjas pedagógusok, illetve nem csak a pedagógusok, hanem mindenki, aki az iskolából, sőt korábban az iskolából és az óvodából ment nyugdíjba, azokat meghívták egy ilyen kötetlen beszélgetésre, egy kis tejázásra, forradborozásra, süteményezésre, és hát ennek keretén belül mindig a gyerekeknek a karácsonyi műsorát szoktuk megnézni, de tulajdonképpen egy kicsit abban segítve, hogy túlzottan ne szakadjunk el az iskolától, tehát a pedagógusok ne szakadjanak az iskolától, ezt is szolgálta többek között ez az összejövetel. Ez mindig szokás volt. Én legalábbis mióta tehát aktív voltam akkor is, akkor ugye úgy készültünk rá, hogy hát mi voltunk a rendezők, és hát most, hogy meghívott vagyok, kicsit kényelmesebb helyzetbe érzem magam. A pedagógusok társadalmára jellemző az, hogy gyakorlatilag a mindig aktuális oktatás kultúrával vagy oktatási helyzettel foglalkoznak. Nyilván az aktív dolgozók azért foglalkoznak vele, mert hát őket ezt igencsak keményen érinti, és nap mint nap találkoznak problémákkal, megoldásra váró dolgokkal. A nyugdíjasok azok pedig, hát ha másért nem, nosztalgiából. Tehát azért, hogy egyáltalán önmagukat, vagyis hát a saját régi gyakorlatukat összevessék a jelen gyakorlattal, vigasztalgatják néha az aktívakat, hogy hát ez régen is így volt, vagy esetleg meglepődnek egy-egy megjegyzésen, vagy egy-egy dolgon, de én azt gondolom, hogy egyébként ez egy természetes része. A munkahelyen dolgozók azok, amikor találkoznak, akkor igyekeznek mindig a régi vagy az aktuális munkahelyi dolgokról beszélni. A pedagógusok fokozatosan hangolták rá a gyerekeket a szerepekre, az ünneplésre. Minél közelebb kerültek a nagy naphoz, annál nagyobb volt a feszültség. Úgy vettem észre, hogy egyre jobban kiteljesednek ebben a szerepben, mindenki jobban átéli a saját szerepét, és így egyre jobbá válik a műsorunk, nem úgy, mint a kezdetekben, amikor még egy kicsit elkeseredik az ember, hogy na hát ez hogy fog menni. Mi a harmadik bések vagyunk, most már a harmadik éve vagyunk együtt, úgyhogy jól össze is vagyunk szokva, szép magyarosan mondva, és jó kis társaság. Minden évben így van, hogy kiosztjuk a műsorokat egymás között a kollégákkal. Mindenki vállal egy-egy műsort az év során, és amivel meglepjük itt a többi gyereket. Az idei ünnepi program mi más is lehetne így karácsony táján, mint Jézus születésének története, amit egy árnyátékkal tettek izgalmasabbá. Az egésznek a keretét az adja, hogy a gyerekek az osztályban is megünneplik a karácsonyt, feldíszítik a saját karácsonyfájukat, közben verset mondanak, énekelnek, és közben a tanítónéni is mesél nekik egy mesét, ezt a Jézus születését. Nagyon mély érzésű társaság. Mi rajzos osztály vagyunk, és úgy tapasztaltam az évek során, hogy a rajzosok kicsit olyan művész lelkek, és sokkal jobban átérzik egy-egy ünnepnek a hangulatát, és mindent érzelmileg próbálnak megközelíteni, nem értelemmel, mint a mondjuk a más osztályosok. Ebben a műsorban lesznek árnyátékok, lesznek pásztorok, királyok, Mária is lesz, meg József is lesz, lesz mese is, lesz tánc is, lesz ének is, szóval lesznek versek is, szóval ilyen dolgok, amiket, hogy ilyen gyakorolós dolgok, például a táncok is gyakorlások, értitek? Hát persze.
A pedagógusokat minden esetre meghatotta mindaz, amit láttak. Valószínűleg ők is átélték mindazt, amit a betanítás alatt átéltek kollégáik, miközben együtt alkottak ezekkel a csöpségekkel.